Tudtad, hogy Svédországban 1500%-kal több transznemű tini lány van, mint 10 éve? Vagy azt, hogy az Egyesült Királyságban ennyi idő alatt 4400%-kal ugrott meg a nemváltást akaró lányok aránya? Mi lehet ennek az oka? Kezdjük az elején. Az LMBTQ mozaik szó T betűje jelképezi a transzneműséget. Azokat sorolják ide, akik férfiként nőnek, vagy nőként férfinak érzik magukat. A nemi identitászavarral küzdő emberek nincsenek sokan, hiszen a legmegengedőbb felmérések szerint is az amerikai lakosságnak is csupán a 0,3-0,6%-át teszik ki, és a gender diszfóriát az érintett gyermekek 80%-a kamaszkorára természetes módon kinövi. Ehhez képest a nyugati világ liberális elitjének nagyon fontos lett az úgynevezett transzjogok biztosítása, ami már a bíróságokon, a munkahelyeken és az iskolában is szinte kötelező. Mit jelent ez konkrétan? Először is azt, hogy a transzneműeket kötelező új nevükön szólítania mindenkinek. Másodszor azt, hogy a biológiai valósággal szemben álló elképzelt nemük szerepelhet a személyi igazolványukon, és például szabadon használhatják a választott nemüknek megfelelő mosdót az intézményekben és az iskolákban. A harmadik lépésben pedig biztosítani kell nekik a hormonterápiát, mindezt akár a gimnázium első éveiben szüleik tudta nélkül is. Majd a teljes átalakulás, azaz a nem váltó műtét lehetősége következik, ezt is garantálni kell. De az is előfordult már, hogy az Amazon eltávolította kínálatából a neki nem tetsző sikerkönyvet a témában. A transzaktivisták szerint ez a történet az esélyegyenlőség támogatásáról szól. De az igazság az, hogy a filozófiai és a biológiai valóság megtagadását jelent. A gender ideológia szerint ugyanis az ember nemét nem a biológia, hanem az érzelmei határozzák meg. A transzaktivisták a régi gnosztikusokhoz hasonlóan a testet a szabadság börtönének tartják. Emberképük szerint a férfi és a nő, a férfiasság és a nőiesség már nem melléknév, hanem ige. Nem valami, ami adott, hanem valami, amit akaratunkkal hozunk létre. A rossz eszméknek azonban tragikus következményei vannak. A magát transzneműnek valló felnőttek 41%-a kísérel meg öngyilkosságot élete során, és 19-szer nagyobb esélye van egy nemváltáson átesett személynek arra, hogy öngyilkosságot követel. A transzneműek sajnos nem kapják meg azt a segítséget, amire szükségük van. A transzaktivisták állításával szemben a probléma nem a testükkel van, hanem a gondolataikkal és az érzéseikkel. Ebből következik, hogy a megoldást sem a pubertás blokkolóban, hormonkészítményekben és orvosi szikékben kell keresni. Ennek ellenére ma már közel 50 klinika foglalkozik nem váltó műtétekkel az Egyesült Államokban. Paul McHugh, a kezelés úttörőjének számító Johns Hopkins Egyetem kórházának volt pszichiátere úgy látja, hogy senkiről nem lehet előre megállapítani, meg fogja elbánni a beavatkozást, vagy sem. A hormonkezelés és a műtét fájdalmas, veszélyes és drága folyamat. Ráadásul a beavatkozást aligha lehet visszacsinálni. Erről több volt transznemű is beszámolt. Például volt Heyer, aki gyerekkorától kezdve úgy érezte, rossz testben él, de a nőkhöz vonzódott. Meg is házasodott, és egy specialista javaslatára hormonterápiába kezdett, majd hamarosan átalakítatta magát. Több évtizednyi pszichológus látogatás után azonban egyszerűen megszűnt magát nőnek érezni. Ezt követően eltávolítatta a mellimplantátumait, és amit tudott, visszacsinált. A nemváltást megbánó nők még rosszabb helyzetben vannak, mint Heyer és más férfiak, akik nőnek hitték magukat. A tesztoszteron terápiát ugyanis nem igazán lehet visszafordítani, és az eltávolított testrészeket sem lehet visszavarni. A mélyebb hang, az erősebb szőrzet és az erőteljesebb izomzat mind megmaradnak. A helyzet tehát súlyos. Márpedig egyre többen járnak így, mert a törvények nem védik meg őket. A tanulság ebből az, hogy nem olyan neműek vagyunk, amilyennek érezzük magunkat, hanem amilyennek születtünk. Ha pedig megpróbáljuk letagadni a valóságot, nagy bajba kerülhetünk. Szilvai Gergely, az Axiómán. Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axioma YouTube csatornájára.